Köszöntöm a kedves hallgatókat, ez itt a Tűzvonalban a legfrissebb adása Robert C. Kastel biztonságpolitikai szakértő, az Enkel kutatója vendégünk. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, egy hűvös valahonnan. A hűvös, az itt megbeszéltük a műsor előtt, hogy kb. 18 fokot jelent, csak hogy a magyar hallgatók tudják hova tenni ezt a hűvöset. Igen, hát a proporciók mások, amikor nyáron fölmegy a hőmérséklet 40 fok fölé tartósan, akkor ez olyan 15-16 fok, az igen hidegnek hat. Na jó, akkor hozzam is a híreinket. Oroszország figyelmeztetett, amennyiben az amerikai hírszerzés kereskedelmi műholdakat kémkedési célokra használ fel, azok legitim katonai célpontokká válhatnak. Az Al Jazeera számolt be erről a hírről többek között. És beszéltünk itt az elmúlt adások egyikében már arról, hogy az űr, mint olyan hadszíntérré válik, erről beszélnek az elmúlt években szakemberek, már itt az orosz-ukrán háború kitörése előtt is volt erről szó. Mit jelent az, hogyha egymásnak a műholdjait kezdik katonai célpontnak tekinteni a felek, és kíváncsi lennék, hogy például Izrael hogyan áll ehhez a kérdéshez. Gondolom, hogy ott is beszélhetünk műholdakról. Először is azt kell elmondani, hogy a műholdak nélkül nincs modern gazdaság. Tehát minden, ami körülvesz minket, a modern gazdaságunk, az internet egy jelentős része, a globális helymeghatározás, millió dolog, a mezőgazdaság működése, az időjárás előrejelzés, katasztrófavédelem, tehát mindenben ott vannak a műholdak, és a modern világunk teljesen elképzelhetetlen műholdak nélkül. Tehát ez az első dolog, amit el kell mondani. A második dolog, amivel fontos számolni, hogy a műholdak, mint a legtöbb kritikus infrastruktúra, kettős felhasználásúak. Tehát ugyanaz a műhold, amelyik mondjuk kommunikációs műhold, amelyiknek a csatornáinak egy bizonyos százaléka tévéadásokat játszik át, vagy telefonbeszélgetéseket, katonai kommunikáció céljaira is szolgál. Vagy ugyanaz a műhold, és ezt ismerjük az orosz-ukrán háborúból, amelyik erdőtüzek és más ilyen tűzzel kapcsolatos katasztrófák, vulkánkitörések feltérképezésére használható, igen hasznos katonai csapásoknak, tehát tűzcsapásoknak a feltérképezésére, a tűzcsapások által okozott kár feltérképezésére, és van egy ilyen kettős felhasználás. És azt hiszem, hogy és ez itt az utolsó gondolat, az ukrán háború elején már láttuk, milyen fontos szerepe volt a Starlink kommunikációs rendszernek az ukrán kommunikációban, gyakorlatilag az ukrán katonai kommunikáció kudarcot vallott, és ami fölváltotta, ez a Elon Musknak ez a Starlink rendszere volt, és ez olyan sikeres rendszer, hogy gyakorlatilag az oroszok is ezt használják most. Tehát az a paradox helyzet állt elő, hogy úgy az oroszok, mint az ukránok ugyanazt az amerikai kommunikációs műhold rendszert használják a kommunikációjukra. És az is az érdekessége, hogy célzott is itt Elon Muskra ennek az egész helyzetnek, hogy ugye nemrégiben lehetett olvasni, hogy a SpaceX űrvállalat egyébként megállapodást kötött az amerikai hírszerzéssel. Gondolom, hogy itt egyfajta együttműködésről lehet szó. Tehát amikor mondjuk magánvállalatok belépnek erre a piacra, adott esetben itt, amikor az oroszok azt mondják, hogy katonai célponttá válhatnak ilyen műholdak, akkor a SpaceX-nek a műholdjaira is gondol. Tehát mi van akkor, amikor például az orosz hadsereg, akár, ha most csak eljátszunk a gondolattal, lelő egy ilyen műholdat, ami egyébként a SpaceX-nek a birtokában van, de tudjuk, hogy össze van kötve az amerikai hírszerzéssel, tehát az ő szempontjukból egy legitim katonai célpont. Olyan érdekes dolog, és én azt hiszem, hogy itt látunk, ez egy visszatérés a régebbi történelmi időknek a szokásaihoz, vagy gyakorlataihoz. Nem tudom, hogy mennyire a nézőink, hallgatóink mennyire vannak tisztában vele, de a technikai szakemberek a középkor végének és az újkor elejének a hadseregeiben, ők civilek voltak. Tehát külső civil szállítók voltak, például olyan érdekes dolgok, hogy a tűzérek egy jelentős része a középkorban és még az újkor hajnalán is, ezek gyakorlatilag civil specialisták voltak, akik jöttek, eladták a szakértelmüket a különböző hadseregeknek, és utána pedig mentek tovább. Tehát ezek nem állami üzemekben készült eszközök voltak ezek az ágyúk, hanem magánvállalkozások voltak, és a szakértők, akiket ezeket az eszközöket működtették, ők is magánvállalkozók voltak az államoknak a szolgálatában, vagy a különböző zsoldos hadseregek szolgálatában. Aztán látjuk fokozatosan a modern állam megerősödésével, a modern állam egyre inkább kisajátítja magának az erőszak alkalmazásának a monopóliumát és annak az eszközeit is, és akkor ezek a dolgok ilyen anachronizmussá válnak, és a civil katonai szakértők igen szűk szegmensekre szorulnak a hadi
establishmenteknek a peremén. És akkor ennek a visszatérését látjuk már több évtizede. Tehát azt látjuk, hogy a, a hadianyagnak egy jelentős részét már nem állami katonai szertárakban állítják elő, hanem magánüzemekben, magáncégek állítják elő ezeket a hadi eszközöket, és ilyen szempontból az Egyesült Államokban még van némi kivétel, de a nyugati világ jelentős részén ezek magáncégek, és egyre inkább megjelennek ezek a szakértők, és visszatérnek a nyugati hadseregekbe, és nagyon érdekes dolog, hogy mikor gyakorlatilag egy civil kezébe adjuk ezeket a képességeket, vagy tőle válunk függővé, akkor tőle váltunk függővé, akkor adunk neki egy bizonyos vétójogot. És ezt láttuk az orosz-ukrán háború alatt, mikor Elon Musk több alkalommal megvétózott olyan katonai döntéseket, amik nem tetszettek neki, mondjuk úgy, és megvolt a lehetősége rá, mivel ez az infrastruktúra, a Starlink műholdak az ő tulajdona tulajdonképpen, meg tudta tenni azt, hogy lekapcsolta őket önkényesen, és ezzel gyakorlatilag meghiúsított ukrán vagy amerikai katonai akciókat. Tehát nagyon-nagyon érdekes dolog ez a játék, mondjuk úgy, ez a szkander, ez az együttműködés és rivalizálás ugyanakkor a civil cégek, a civil szállítók, a civil szakemberek, meg civil infrastruktúrák és a hadseregek között. Megyek akkor tovább, egy lengyel portál, a Polsat News tett közzé egy hírt azzal kapcsolatban, hogy egy lengyel haderő tavaly év végén távozó vezérkari főnöke a televíziós interjú során arról beszélt, hogy Ukrajna elveszíti ezt a háborút, és Európának pedig fel kell készülni arra, hogy a következő években háború jöhet Oroszországgal. Itt az elmúlt időszakban, hetekben Macron miatt is, és egyéb más tényezők, események miatt is a harmadik világháborúról szinte napi szinten szólnak cikkek, újságrovatok, portálokon hírek. Kíváncsi vagyok az ön véleményére, hogyan látja most a helyzetet Európa, illetve a Nyugat és Oroszország között. Valóban eljöhet egy olyan helyzet, hogy Ukrajna ezt a háborút elveszti, és utána egy pár év múlva, amikor Oroszország egy picit magához tér, akár akkor egy világháború bontakozzon ki, vagy ezt hogyan képzeljük el? Mit szól ehhez a megnyilatkozáshoz? Ezzel kapcsolatban 4 dolgot szeretnék elmondani. Az egyik, csak hogy tisztában legyünk vele, az ismert világegyetem leggyávább és legfélénkebb organizmusa, az egy olyan tábornok, amelyiknek már csak egy pár hónapja van, vagy egy éve van a nyugdíj előtt. Tehát nincs ennél gyávább élőlény a világegyetemen, talán egy olyan egyetemi tanár, akinek végleges pozíciója van nyugdíjig, az még egy ilyen gyáva figura, de gyakorlatilag ezek a tábornokok a leggyávább figurák. Most miért mondom ezt? Mert többször látjuk, és nem csak Lengyelországban, hogy olyan tábornokok, akik abszolút döntéshozatali pozícióban vannak, ameddig viselik a rangokat, és még nem mentek el nyugdíjba, addig meg sem ukkannak. Tehát láthatnak bármilyen kockázatot, bármilyen veszélyt maguk előtt, semmit nem fognak tenni, ami a nyugdíjukat és az életpályamodelljüknek a végét veszélyeztetheti. Tehát semmilyen kényelmetlen politikai kijelentést nem fognak tenni. Abban a pillanatban, hogy levetették az angyalbőrt és már civilek, akkor hirtelen olyanokat mondanak, hogy hát ez a helyzet tarthatatlan, világháború felé tartunk, ez a kormány a katasztrófába visz minket, és akkor így senki nem teszi föl nekik a kérdést, és ez tényleg meglepő a sajtóból, hogy te öcsi, figyelsz, hát ezelőtt 2 héttel még ott volt a Legyenúban, miért nem akkor beszéltél? De teljesen más a súlya egy ilyen riasztó, vagy egy ilyen megdöbbentő kijelentésnek, hogyha valaki egyenruhába teszi azt, és azt mondja, hogy tudom, hogy ezért feláldozom a karrieremet, hogy kockáztatom a saját anyagi jólétemet. Mikor valaki ezt már a nyugdíj fedezékéből mondja, akkor ennek a súlyából igen csak elvesz. Tehát én azt hiszem, hogy több gerincet szeretnénk látni úgy a tábornokainknál, mint a titkosszolgálati tisztviselőinknél, hogy akkor beszéljenek, mikor a veszélyt látják. És nem után már kényelmesen otthon vannak, és megkapták a nyugdíjukat, meg a végkielégítést, és békésen kapálgatnak a szőlőjükben. Tehát akkor már nem kunst ezeket a nagy kijelentéseket tenni, hogy Ukrajna el fogja veszteni a háborút. Tehát ez az egyik dolog. Az, hogy Ukrajna el fogja veszíteni a háborút, ez nem egy új dolog erről. Azt hiszem, hogy szinte mindenki megbarátkozott már ezzel a gondolattal, aki nem él teljes tagadásban. Ez a második dolog. A harmadik dolog hogy a háború folytatódni fog-e, és átalakul-e egy európai-orosz háborúba, ez mind a kétféle múlik. Tehát múlik az oroszokon is, de múlik rajta.
is. És ameddig a nyugatnak a vezetőit hallottuk, az egyik baltikumi államnak a miniszterelnökét valami olyasmit mondott, hogy Oroszországot el kell pusztítani, meg hasonló dolgok, én nem vagyok benne biztos, hogy ezzel hozzájárulunk a saját biztonságunkhoz. Tehát én nem vagyok benne, tudom, hogy mindenki nagyon erősnek érzi magát, és nagyon úgy érzi, hogy fontos bátor és erős kijelentéseket tenni, de nem vagyok benne biztos, hogy a stratégiai bölcsesség azt diktálja, hogy megpróbáljuk megübberelni Medvegyev urat ebben a dologban. És az utóbbi napokban van egy nagyon aggasztó kommunikáció az európai vezetők részéről, és láttuk ezt a francia elnök részéről, a francia vezérkari főnök részéről, lengyel politikusoktól, a Baltikumból hallottuk ezeket a hangokat, és én azt hiszem, hogy ha a másik fél sokszor felelőtlenül nyilatkozik is, vagy viselkedik is, nem vagyok benne biztos, hogy erre a legokosabb válasz az, hogy mi is hasonló felelőtlen nyilatkozatot ragadhatjuk el magunkat, és minden ilyen nyilatkozat mögött van egy szándék, vannak indítékok, tehát én azt hiszem, hogy ezek egy igen veszélyes pályára álltunk mind a két fél, és a negyedik dolog, és az utolsó, amit szeretném volna mondani, hogy minden ilyen konfliktusban és a stratégiai kommunikációnak ebben a felsrófolásában van egy veszély is. Tehát lehet, hogy ebben el akarjuk rettenteni most Oroszországot, avval, hogy nagyon kemény szavakat mondunk, és sokszor el lehet érni az ellenkező hatást is, és olyan láncreakció indulhat be, amit láttunk az első világháború előestél, és amit már senki nem tud megállítani. Ezzel kapcsolatban egyébként a hírolvasó ember azért is van gondban, mert hallja például a harmadik világháborúnak a rémképeit hírek formájában, és nem lehet eldönteni, hogy mennyire kell ezt komolyan venni, mennyire kell erre odafigyelni, mennyire egy politikusi szólam ez, amelyet mondjuk el kell osztani 2-vel, 3-mal, vagy mennyire szakemberként nyilatkoznak meg ilyenkor ezek az emberek. Mikor kell egy hírolvasó embernek valóban odafigyelnie arra, amikor ilyen hírek vannak. Amikor elkezdenek mondjuk lakosságot felkészítő úgymond programok indulni arra vonatkozóan, hogy mi történik, ha, vagy mikor figyeljünk mi erre oda. Javasolok egy gondolati kísérletet ebben kapcsolatban. Képzeljük el, hogy XY elmegy a családorvosához, a családorvosa ránéz, egy ilyen súlyos tekintettel, és azt mondja, hogy uram, magának van 1% esély arra, hogy egy éven belül meghal hasnyálmirigyrákban, mondjuk úgy. Én nem vagyok benne biztos, hogy az illető, aki ezt hallja, azt mondja, ez csak orosz propaganda. Nem vagyok benne biztos, hogy ez lenne a válasz alá. Hanem azt hiszem, hogy igen komolyan elgondolkozna ezen a híren, és igen komolyan elgondolkozna azon, hogy mit tud tenni, hogy ezt az 1%-ot lecsökkentse 0,1%-ra vagy 0,01%-ra. És mit akarok ebben mondani? Hogy a meglévő atomfegyver mennyiség miatt ezek a hírek, ezek a gondolatok, ezek az aggodalmak a világháborúval kapcsolatban, ezek nem a valószínűségéről szólnak a dolognak, hanem elsősorban a súlyáról. Tehát mi a tétje ennek a dolognak. Még akkor is, hogyha az esély nagyon-nagyon kicsi, hogy ez bekövetkezzen, a tét olyan magas, nagyon komolyan kell vennünk a dolgot. Ezért adtam ezt az előző párhuzamot. És azok, akik mindent elegyintenek, hogy hát ez csak orosz propaganda, minden, ami kényelmetlen, az orosz propaganda, akkor én nem vagyok benne biztos, hogy jó szolgálatot tesznek nekünk ebben a dologgal. És látjuk azt például, hogy az Egyesült Államok, ez a fajta európai retorika, ami kialakult az utóbbi 2 hét folyamán, elkezdi aggasztani az amerikaiakat is. Mert az rendben van, hogy garantálják Európának a biztonságát a NATO-n belül, de ugyanakkor azt sem szeretnék, hogy a szövetségeseik belerántsák egy atomháborúba Oroszországgal, csupán meggondolatlan kommunikáció miatt. Tehát én azt hiszem, hogy érdemes ezeket a dolgokat komolyan, vagy a dolgok, amikkel nem viccelünk. Ezt akarom mondani, és amiket nem legyintünk el. Így van, de ugye mit tehet egy állampolgár azzal kapcsolatban, ha a politikusai, vagy Európának a politikusai, amelyhez nyilván itt most magyar állampolgárként valamilyen módon mi is kötődünk egy szövetségi rendszeren keresztül, ilyen dolgokkal viccelődnek, most ezt idézőjelben mondom. Azt hiszem, hogy a politikusok megítélésének egyetlen egy helye van, és ezt úgy hívják, hogy az urna. Tehát a választásokon nem szabad olyan politikusokat támogatni, akik felelőtlenek. Senki nem bízná rá, miért érdemes elgondolkozni azon, hogy miért a bank szakmában látjuk a legszolidabban öltözött embereket. Bemegyünk egy bankba, általában nem fogunk látni egy hipit piercinggel, 50 színűre festett hajjal, millió színre festett körmökkel. Miért? Azért, mert olyan helyről van szó, amire a pénzünket bízzuk rá. És azt akarjuk, hogy ez a hely komolyságot, konzervativizmust, józan ítéletet sugározzon, és nem azt, hogy valaki mennyire avantgárd. Szerintem így kéne hozzáállni a politikusainkhoz is. Azok a politikusok, akik nem
nem nyilatkoznak komolyan, nem, nem állnak kellő komolysággal ezekhez a kérdésekhez. Szerintem a választópolgárnak kell megítélnie őket, és elgondolkodni azon, hogy azt akarják, hogy ezek az emberek vezessék őket vagy talán valaki más, aki komolyabban és a helyzet súlyosságának a felismerés, vagy tétek súlyosságának a felismerésével nyúl hozzá ezekhez a kérdésekhez. Nos, a volt lengyel tábornok arról is beszélt egyébként, hogy szerinte Lengyelországnak be kell lépnie azoknak az államoknak a sorában, akik rendelkeznek nukleáris fegyverrel, és mindezt azzal indokolta, hogy ezeknek a megléte az egyedül, amely Oroszországot elriaszthatná attól, hogy Lengyelországot megtámadja. Úgy gondolom, hogy teljesen igaz. A Lengyelországnak erről beszéltünk már a háború elején, tehát látjuk azt, hogy volt egy laboratórium. Tehát láttuk azt, hogy azok az országok, amik atomfegyverrel rendelkeznek, például Észak-Korea, azokat az Egyesült Államok is, meg a többi nagyhatalom is igen óvatosan kezeli, még akkor is, hogyha nem biztosak benne, hogy ki van a 4 kerek. Tehát még akkor is nagyon óvatosan kezelik őket, sőt, még azokat az államokat is, amelyik az atomfegyver megszerzésének a küszöbén állnak, mint Irán, őket is igen óvatosan kezelik. Ezzel szemben azok az országok, amik nem rendelkeznek atomfegyverekkel, gondolok itt Líbiára, Irakra annak idején, nincs semmi, ami elrettenteni a külső nagyhatalmakat attól, hogy beleavatkozzanak néha igen durván a belső ügyeikbe. Teljesen mindegy, hogy ez jogos, nem jogos, a humanitárius okok, tehát okok mindig vannak. Csak azt akarom ezzel mondani, hogy az egyetlen dolog, amit egy állam egy ilyen ultimatív, egy teljes értékű pajsként tarthat maga elé, az az atomfegyver. És láttuk Ukrajnának is a példáját, hogy avval, hogy Ukrajna lemondott az atomfegyvereiről, gyakorlatilag kiszolgáltatta magát azoknak a hatalmaknak a biztonsági garanciáinak, akik később megtámadták. Tehát Lengyelország szempontjából, és nem csak Lengyelország szempontjából, hanem az összes kis és középhatalom szempontjából ez egy teljesen logikus következtetés, még akkor is, hogyha a nemzetközi rendszer szintjén ez igen súlyos helyzeteket eredményezhet. Még egy idézet ettől az úriembertől, méghozzá az, hogy több mint 10 millió ember hiányzik szerinte Ukrajnából, és hogy nem csak azokról a veszteségekről kell beszélni, akik meghaltak, amelyek 100 000-ekben mérhetők szerinte, hanem számolni kell azzal is, hogy itt ennek az országnak, mármint Ukrajnának nincsenek erőforrásai, és nincs, aki harcoljon. És emellé hoznám a Wall Street Journalnak egy cikkét, amely pedig arról számol be, hogy az ukrán elnök Szudánba küld ukrán katonákat harcolni, és itt a lap elemzői szerint ezáltal az orosz-ukrán háború az afrikai kontinensre is kiterjed. Hova tegyük ezt a hírt? Most azon túl, hogy a lengyel tábornok mit mondott el, meg milyen becslései vannak, most nyilván arról lehetne vitát nyitni, de hogyha valóban ennyire kevés Ukrajnának a forrása, akár humán erőforrása, hogy szokták ezt most mondani, és nincs, aki harcoljon, akkor miért Szudánba mennek ukrán katonák? A tábornok kijelentését illeti a 10 milliós nagyságrendről, én azt hiszem, hogy teljesen igaza van, és mindenki meg is értette, hogy mire gondolt. Tehát nem arra célzott a tábornok, hogy 10 millió ukrán katona esett el a fronton, hanem arra célzott, hogy a veszteségek kosarába bele kell tenni azokat is, akik eltávoztak Ukrajnából, elmenekültek Ukrajnából, mert praktice az ukrán sorozóhivatal szempontjából teljesen mellékes, hogy XY elesett a háborúba Oroszország ellen, vagy pedig autót most Németország alsón, nem lehet újra fegyvert nyomni a kezébe, és kiküldeni újra a frontra. Tehát egy ilyen személy mindenképpen elveszett, még akkor is, hogyha az első esetben az életét vesztette, és a második esetben csupán idézőjelbetéve csupán elmenekült az országából, Ukrajna számára elveszett. Hát én azt hiszem, hogy erre célzott ez a lengyel tábornok, mikor azt mondta, hogy több mint 10 milliós veszteségről van szó, és ebben a kosárban benne vannak az elesettek, benne vannak a sebesültek, benne vannak a lelkisérültek, benne vannak azok is, akik elmenekültek Ukrajnából, és ilyen szempontból Ukrajna valóban mondjuk úgy a stratégiai tönk szélén áll. Tehát ez a helyzet. Hogy ennek ellenére miért látjuk ezeket a fellángolásokat néha ukrán idegenlégiósok között, mondjuk úgy, és orosz idegenlégiósok között Afrikában, ezek azért politikai jelzésértékű dolgok, presztízs dolgok. Ukrajna kénytelen jelezni a nyugati partnereinek, hogy ő a végsőkig el van számba, és globálisan visel harcot Oroszország ellen. Láttuk egész távol az ukrán fronton is támadásokat orosz célpontok ellen. Ebből is azt látjuk, hogy Ukrajna szempontjából
minden kapaszkodót meg kell fogni, és minden olyan alkalmat ki kell használni, ahol Ukrajna erőt és elszántságot mutathat a szövetségesei felé elsősorban. Én azt hiszem, hogy ez nem egy irracionális döntés. Mondjuk az a 12 vagy 20 ukrán katona, akik ezt az akciót végrehajtották ott Szudánban, az ukrán-orosz frontnak a tömegháborújában nem osztanak és nem szoroznak. Viszont Szudánban ennek hírértéke van. Az, hogy 12 ukrán katona elesett Szudánban, ennek hírértéke van. Az, hogy 12 ukrán katona, további 12 ukrán katona elesett Avdivka alsón, ez tényleg a lőtéri kutyát nem érdekli, mikor ilyen 10 milliós nagyságrendű veszteségekről beszél a lengyel tábornok. Nemrégen beszéltünk egy pár héttel ezelőtt a Taurus lehallgatási botránnyal kapcsolatban a német-orosz viszonyról, és hát ennek egy következő fejezete talán az, ami történik, ugyanis Oroszország azt követeli Németországtól, hogy ne csak háborús büntetként, hanem népírtásként is ismerje el a Leningrád második világháborús blokádját. Ezt egy hosszú jegyzékben közölték egyébként az oroszok, hogy nem tartják megfelelőnek azt, ahogy a németek a múltat kezelik, egy kettős mércét vélnek ebben felfedezni. Nyilván lehetne ez egy történelmi, szakmai vitának a tárgya is, hogy hogyan kell ezeket a kérdéseket kezelni, de mit látunk mögött? Tehát van mögött egy olyan fajta feszültség, szembenállás, ami eddig nem volt tapasztalható a német-orosz viszonyban? Látjuk ezeket a dolgokat nem csak a német-orosz viszonyban, a német-lengyel viszonyban is, szövetségesek között is látjuk ezeket a dolgokat, és ez a politikai hadviselésnek az egyik formája tulajdonképpen. Tehát látjuk azt, hogy a modern politikai hadviselésben milyen jól keveredik egymással a nemzetközi jog, az, amit etikusnak vagy erkölcsösnek tekintünk, és aminek sokszor semmi joga nincs a nemzetközi joghoz. Tehát sokszor olvasunk vagy hallunk nyugati média személyiségektől hivatkozásokat a nemzetközi jogra, mikor gyakorlatilag csak a saját morális értékítéletüket fejezték ki. Tehát nem azt mondják, hogy ezt nem tudnának rámutatni mondjuk úgy a megfelelő paragrafusba a háború törvényeiben, hanem csupán kifejezik azt, hogy ők hogyan képzelnék el, hogyan kéne működjön a dolog az ő erkölcsi világképük szerint. Ezek a dolgok keverednek, és ezekből állítják össze ennek a politikai hadviselésnek a különböző csatáit, és egy ilyen csatát látunk most Oroszország és Németország között is, és ugyanakkor hozzá kell tenni, hogy Németország igenis elismerte a felelősségét, és igenis fizetett havi szinten, ha jól emlékszem, kártérítést azoknak a leningrádi lakosoknak, akik a német ostrom alatt az életüket vesztették, vagy nélkülöztek, vagy családjaiknak, vagy azokat, akik ők személyesen nélkülöztek ez alatt az ostrom alatt. Meg kell említeni, hogy több mint 1 millió szovjet civil vesztette életét ez alatt a hosszú ostrom alatt, és én nem tulajdonítanék ennek túlzott jelentőséget. Tehát mikor egy ilyen szembenállás van, akkor az országok abba kapaszkodnak bele, ami van. Az országok olyanok, mint egy ilyen sziklamászó. Abba kapaszkodnak, ami van. Ami nincs, abban nem lehet belekapaszkodni. Közös tengeri hadgyakorlatot tartott Kína, Oroszország és Irán március 11 és március 15 között, és vannak olyan szakértők itt Magyarországon is, akik úgy gondolják, hogy akár létrejöhet egy ellen-NATO is a keleti területeken. Hogyan látja ezt? Valóban van ennek realitása, és ha igen, akkor az hogy fogja megváltoztatni a geopolitikai helyzetet? Azt hiszem, hogy nem kell feltétlenül formális egyezmények keretében gondolkodni. Nem biztos, hogy lesz egy téglaépület Teherán alsón, amire rá lesz írva egy ilyen résztáblára, hogy kérem szépen, mi vagyunk az ellennátó. Hogy lesz egy úriember, akinek a zsebében lesz egy névjegykártya, hogy én vagyok az ellennátónak a főtitkára. Ez teljesen mellékes. Amit látjuk, hogy kialakul egyfajta adok szövetség, egy adok tengely a nyugat ellen, most ott a Vörös-tenger térségében, és mikor a nyugati flotta felsorakozik, akkor azok, akik a nem nyugat is elküldi a maga haditengerészeti egységeit, és ennek inkább ilyen politikai, tehát van egy ilyen politikai jelzésértéke, hogy nem csak ti vagytok jelen a globális pályán, mi is jelen vagyunk. Történik ez annak ellenére, hogy se Kína, se Oroszország, se Irán nem tengeri hatalmak, és nem is lesznek azok a belátható időn belül. Tehát van ennek a tengeri gyakorlatnak egy politikai üzenet, és szerintem ez az, ami fontos itt. Van egy gyakorlati katonai üzenete azon a szinten, hogy gyakorolják az együttműködést, tehát nem magától értetődő, hogy a különböző doktrinák szerint működő haditengerészetek tudnak együtt dolgozni, és ez remek alkalom arra, hogy ezeket az együttműködéseket kikovácsolják, és esetleg egy jövőbeli akcióban együtt tudjanak föllépni, és ez a két fő dimenziója van, és van egy lélektani jelentősége is ennek.
azt jelzik a nyugati közösség felé, hogy a nyugat már nem egy hegemon hatalom, van a nem nyugaton kívül egy másik blokk is, amelyik föl tud lépni. Hogy ez a blokk mennyire egységes és mennyire terhelt különböző belső megosztásokkal, ez egy teljesen másik téma. Azt hiszem, hogy érdemes ezekre a dolgokra odafigyelni, de én nem feltétlenül a kommunikátokat figyelném a médiában, hogy mikor írják alá az ellennátónak az alapító nyilatkozatát, hanem sokkal fontosabb a játékosoknak a cselekedeteire figyelni, mint arra, hogy milyen nyilatkozatok jelennek meg, vagy milyen papírokat írnak alá. De hogyha nincsen ennek egy ilyen formális formája, intézményesített rendszere, akkor azért ebben sok a bizonytalanság, a kételj, a homály, hogy pontosan mi is van ezen országok között, milyen megállapodás, mire terjed ez ki, és a többi, és a többi. Tehát egy kicsit olyan zűrzavaros ilyenkor azért a történet, nem? Én azt hiszem, hogy boldogok a lelki szegények, akik azt hiszik, hogy a NATO-n belül nincsenek kételyek, és nincsenek aggodalmak, és nincs egy szkepticizmus abban a kapcsolatban, hogy ez a papír ápol és eltakar. Ezek nem új dolgok. Tudom, hogy ez ilyen, most ezt elmondani Magyarországon ilyen szentségtörés számba megy, de ugyanakkor a hidegháború idején a nyugat-európai államok állandóan fölvetették ezeket a kérdéseket, és állandóan fölvetették azt a kérdést, vajon tényleg komolyan gondolja az Egyesült Államok, hogy feláldozza Washingtont, hogyha támadás éri Bonnt vagy Párizst? Tehát ezek nem új dolgok, és én azt hiszem, hogy a válasz erre nem egy baksit a papírnak az erejében, hanem egyszerűen cinikusan és hidegen kell szemléljük ezeket a dolgokat, és el kell mondani, hogy ha az adott konstellációban ez az érdekében fog állni Oroszországnak, hogy kiálljon Irán mellett katonailag, és akkor meg fogja tenni. Ha nem áll érdekében, akkor azt az Isten papírja nem fogja összeragasztani ezt a szövetséget. Tehát még egyetlen ország se követett el geopolitikai öngyilkosságot csak azért, mert valaki aláírt valahol egy darab papírt. Tehát én ilyen példákra nem emlékszek a történelemből. Reálpolitikáról van szó, hatalomról van szó, katonai hatalomról van szó, és így kell látni a dolgokat. És ez a helyes, szerintem ez a helyes módja annak, hogy ezeket a dolgokat szemléljük, és nem a különböző papíroknak a perspektíváján keresztül. Beszéljünk akkor így a műsor vége felé pár percet legalább a jemeni huszikról és a Vörös-tengeri térségről is, hogyan lehet. Még egy információ, hogyha lehet. Talán beszéltünk erről ezelőtt néhány hónappal vagy egy évvel, hogy volt egy kutatás, talán 2020-ban jelent meg, pont ezzel kapcsolatban, hogy mennyire tartják tiszteletben az államok ezeket a védelmi szerződéseket. És a kutatók azt találták, hogy 1945 után történt egy törés a nemzetközi kapcsolatokban, és csupán az eseteknek a 22%-ában tartották be a különböző államok ezeket a szerződéseket. Tehát ez a jelenlegi valóság, és én nem vagyok benne biztos, hogy a NATO-nak az írott papírja egy erősebb garanciát jelent, mint az ázsiai diktatúráknak a nem írott papírjai. Hát ugye láthattuk egyébként ezt a fajta helyzetet egy picit a Covid ideje alatt is próbára tevődni, legalábbis itt Európában. Amikor arról volt szó, hogy vészhelyzet van és valamit cselekedni kell, akkor nagyon sokan önállóan kezdtek el cselekedni Európa szerte, és nem vártak semmilyen központi döntésre, vagy semmilyen központi akaratnak vagy érdekeknek a beteljesülésére. Ha egy igazán fontos, vagy egy igazán komoly veszélyhelyzet van, akkor lehet számítani erre a fajta természetére a nemzetállamoknak, hogy a saját érdekeik nyilván előrevalóak, és olyan dolgokat is tesznek, vagy nem tesznek, amelyekre most esetleg nem gondolnánk. Én azt hiszem, hogy ezek a dolgok bele vannak húzagolva a nemzetközi rendszer természetébe, és John Mearsheimer, akiről igen sokszor beszéltem, igen sokszor kritizáltam is a különböző álláspontjait, igen, világosan kifejtette az álláspontját ebben kapcsolatban, és egy olyan nemzetközi rendszerben, ahol nincs éli őr, ahogy ő ezt a kifejezést használja, ott teljesen természetes, hogy mindenki csak saját magára számíthat, és ebben az anarchiában lehetnek törvények, lehetnek szabályok, lehetnek normák, de nincs, aki betartassa ezeket a normákat. No, akkor most egy kicsit a jemeni huszikról. Kíváncsi lennék, hogy egyébként most Izrael számára mennyire jelentenek veszélyt a jemeni huszik, tehát zajlanak-e ilyen konfrontációk a jelenben most, az elmúlt időszakban, illetve, hogy hogyan lehetne az ő tevékenységüket
ezt megállítani. Itt az Öztűzben, ami pár nappal ezelőtt vettünk föl, ott beszéltünk az amerikai-iráni titkos tárgyalásokról, amelyek Ománban zajlottak, és hát úgy tűnt, hogy ott az amerikaiak nem nagyon tudták elérni azt, hogy Irán valamilyen módon befolyásolja ezeket a csoportokat, legalábbis abba az irányba, hogy fejezzék be a tevékenységüket. Milyen más megoldások vannak még? Úgy gondolom, erre volt egy természetes laboratórium. Hát először fordítva válaszolnám, először a legutolsó kérdésre válaszolnak, és utána válaszolnék, és utána mennék visszafelé. Tehát láttuk azt, hogy volt egy laboratórium ellen, mikor még Reagan elnök alatt az Egyesült Államok fogta magát és elsüllyesztette az iráni flottának az egyharmadát, akkor az irániak megértették, hogy több kettőnél, és abba hagyták a tartályhajóknak a támadását, és ennyi. És téma le volt zárva. Tehát pontosan tudjuk, hogy mit kell tenni ahhoz, hogy hassunk Iránra. Nem vagyok benne biztos, hogy per pillanat az Egyesült Államok ezt meg tudja, vagy meg akarja lépni ezt a lépést. Tehát az, hogy van erre egy megoldás erre a probléma, az egyértelmű, az, hogy meg akarjuk-e hozni ezt a döntést, ez egy teljesen más kérdés. Ez egy. Ami Izraelt illeti, van egy háború elején kialakult egy hallgatólagos megegyezés, vagy talán írott megegyezés, nem tudom, az Egyesült Államok és Izrael között, hogy a Vörös-tengeri hadszintérbe Izrael nem szól bele, és hagyjuk, hogy az Egyesült Államok kezelje ezt a hadszinteret, és akkor látjuk, hogy kezelik ezt a hadszinteret, pont abban a hatékonysággal, hogy Joe Biden adminisztrációja az összes többi ilyen nemzetközi válságot kezelte. Tehát szerintem, akinek voltak olyan elképzelései, hogy képesek lesznek ezt a problémát megoldani 2 nap alatt, hát nekem semmilyen illúzióm nem volt. Én pontosan látom ennek az adminisztrációnak a gyengeségét és a megosztottság, belső megosztottságát a demokrata párton belül, és ez az, ami gyakorlatilag megbénítja. Megbénította, és továbbra is megbénítja ezt az adminisztrációt, és teljesen ellentmondásos döntésekre sarkalja. És a harmadik dolog pedig, ami Izraelt illeti, tehát látjuk azt, hogy az ország megalapítása óta van ez a stratégiai, mondjuk úgy, hogy légzőcsöve Izraelnek a távol-kelet felé, a Vörös-tengeren, az Eilat-öbölön, a Vörös-tengeren keresztül, az Indiai-óceánon keresztül, a távol-kelet felé. És ezt Izrael ellenségei mindig megpróbálták elvágni vagy elszorítani ezt a légzőcsövet. És először ezt közelebb tették Izraelhez, tehát az Eilat-öböl kijáratánál, utána pedig a Bab el-Mandebnél, tehát egyre távolabbi sorompót próbálnak leereszteni, mert közel nem merik. És valószínűleg ez az, ami arra fogja kényszeríteni Izraelt, hogy ne csak egy szárazföldi középhatalom legyen, hanem egy tengeri hatalom is legyen, és kénytelen lesz egyre távolabbi célpontokkal megküzdeni, és ennek az megküzdésnek az egyik módja, láttuk, hogy megjelentek izraeli tengeralattjárók és korvettek a Vörös-tengeren, van ez a haditengerészeti együttműködés az emírségekkel, van egy közös emírségekbeli és izraeli hírszerzési haditengerészeti hírszerzési jelenlét is Szokrata szigetén, ezek mind publikus, nyilvános információk, nem árulok el itt hadititkokat, és látjuk azt, hogy miért következik ez be? Azért, mert az Egyesült Államok egyre kevésbé képes ellátni azt a legalapvetőbb feladatát, hogy garantálja a szabad hajózást a világtengereken. Ez gyakorlatilag az amerikai hegemóniának az alapja, és hogy gyengül az amerikai hegemónia, és hogy az amerikai flotta egyre kevésbé látja el a tengeri éjjeli őr szerepét, hogy visszatérjünk a Mearsheimer-féle kifejezésre, a különböző hatalmak kénytelenek a saját tengeri egységeiket oda küldeni, és nem véletlen, hogy ez a Huszi-hisztének a kezdeténél a kínaiak is oda küldtek haditengerészeti egységeket, mert nekik is biztosítaniuk kell a saját hajójukat, még akkor is, hogyha a telefonvonal Pekingből Teheránba és Teheránból pedig Szánába, Jemenbe nem működik tökéletesen. Tehát láttuk azt, hogy a Huszik megtámadtak kínai érdekeltségű hajókat is. Tehát látjuk azt, hogy mikor nincs éjjelőr a tengereken, akkor mindenkinek magának kell biztosítani a saját hajójának a biztonságát, körülbelül úgy, mint a 17.-18. században a Karib-tenger kalózai, aki megnézte a filmet, az nagyjából úgy képben van geopolitikailag. Nagyon szépen köszönöm, Robert C. Kastel biztonságpolitikai szakértő, az NKA kutatója volt a vendégünk. Szépen köszönöm, és egy áldott hétvégét kívánok.